Ez a játék szerintem sokkal jobb, mint egy vasutas szimulátor. Itt konkrétan te lehetsz a mozdonyvezető vagy a forgalmista. Budapesten található a Vezetőállás nevű társasjáték, amely most új helyre költözött, Pest Erzsébetre. Nagyobb a hely, folyamatosan bővül a terepasztal, tehát nagyobb élmény a játék, és mielőtt azt gondolná valaki, hogy ez csak fiús program, nem. Egy játék egyébként 6 fős, akár baráti társaságok, munkahelyi csapatok is jelentkezhetnek, de persze egyedül is jöhetsz. Én is egyedül voltam most, és mindig egy nagyon jó csapat alakul ki. Szinte minden hétvégére van már időpont, amit a vezetőállás.hu oldalon tudsz lefoglalni. Szerintem minimum 2 órára foglalj, mert az 1 óra nagyon hamar eltelik. Jó játékot, és hogyha szeretnél még hasonló tartalmat, akkor kövess be! Jó.